Egy, és ha minden igaz, újra élő adásban vagyok. Hello, hello, sziasztok, kedves barátaim! Én Jani vagyok, és ez a Maja Games, köszöntelek benneteket. Itt tartunk a Victoria 3 gameplay sorozatunk 6. részénél. A Poroszországgal, ahol bizony folytatjuk nagyra törő terveinket. Ez még mindig nem kérem. Servus Sense, Servus Adamocska 2008. Szia, üdv itt újra a Maja Games-en. Na, szóval folytatjuk akkor nagyra törő terveinket. Az előző rész végén ö, elvertük Ausztriát, függetlenítettük a magyar köztársaságot, mint kiderült republik, prezidentális ráadásul republik, és elvettük Svédországtól Scania területét, amit a dánoknak adtunk, oda adóztatjuk is a szorost igen keményen, szóval jelenleg itt tartunk, hála az égnek. Köszönöm szépen a lájkokat, hello. Na, szóval folytatjuk is akkor a játékot, ugye így most 57-ig nem támadhatjuk meg őket, ha minden igaz, ha jól emlékszem, ugye? Így van, 57 áprilisáig nem támadhatjuk meg őket, szóval sajnos ezt most be kell vállalnunk. Szerbusz Márk, szia, üdv itt a Maja Games csatornán. Szerbusz, szia, üdv az újaknak, hello, sziasztok. Na, megtörténtek a választások, a konzervatív párt nyert itt 1852-ben a játékban a 75%-kal. Na, nézzük is akkor meg, hogy mire elegendő ez nekünk. Jelenleg igazából amondó vagyok, hogy akár maradhat is ez így. Na, lássuk a törvényeinket, hát ha van valami olyasmi, amivel itt. Szervusz Krisztisás, szia. Sziasztok. Üdv itt mindenkinek. Zsumár, szia, neked is. Üdv mindenkinek. Na, megvan ugye az általános egészségügy, az is törvénykezésben benne van, szóval mi lenne, hogyha haladnánk valami érdekes dologgal tovább, mint például Capital Fleetek. Az se lenne butaság, de mi lenne, hogyha a kereskedelemről akkor majd átállnánk erre. Lehet, hogy törvényekben akkor nem fogunk most sajnos úgy haladgatni. Na, nézzük meg itt a hajóiparunkat, mert sajnos itt nem igazán haladunk, megmondom őszintén. És azt nem értem, hogy... Na, mutasd az összeset. Ja, hogy ennyi? Ja, hogy jelenleg még csak ennyi. Jó. Akkor mi lenne, hogyha lenéznénk ide erre, és mondjuk Zuluba beugranánk. Zulunak mekkora hadereje van? 9. Az még kevés, akkor nekünk kell még legalább 5 hajó. Hogy néznek ki a navijaink? Hol van a hajóflotta? Itt van a hajóflotta. Na azért. Hajóflotta. Sziasztok! Úgy. Nagyon jó, és akkor kapjon is egy admirálist, mert miért is ne? Sans, köszi szépen, köszi, nagyon rendes tőled. Az élőnek a megosztása. Sziasztok, üdv az újonnan jövőknek is. Na, kapjon akkor valami érdekességet. Morálroz, agresszív manőver, nem rossz. És ő konkrétan egy Navi Commander. Az biztos, hogy nem lenne rossz. Convoy Raider ráadásul. Traitor rendelkezik. Akkor viszont előfordulhat, hogy te leszel az a vezető, aki kell nekünk, te pedig légy, hogy kedves, csatlakozzál ehhez a flottához, légy szíves, és én ide szeretnék ebbe a flottába még torpedóhajókat nem tudok, Capital Fleet-et meg ilyet tudok összerakni, de mi lenne akkor, hogyha most már összeraknánk valami komolyabbat, és egy kicsit rágyúrnánk a dologra, ígyni, 104 000-be kerül, ez komoly, Hardwoodból azért egy kicsit többet kéne gyártanunk akkor, de akkor legalább akkor ez így jó lenne.
Mi lenne, hogyha ezt a sorhajót akkor ezt így összeraknánk? Gőzgépesített. Egész komoly. Amúgy. Amúgy egész komoly. Szóval. Akkor tudjátok mit? Akkor amondó vagyok, hogy ezt így elfogadtatjuk. És akkor szeretném a módosítottból, hogyha hozzáadnánk mondjuk egy 5-öt. Mert az egy tök jó buli. Így, né? És akkor azt mondja, hogy 167 alatt összerakja. Ami azt jelenti, hogy én nekem viszont így a fatermelésre, meg ezekre a dolgokra most már oda kell figyelnem. Mennyi? Hiányzik a fa? Ajjaj. Még a fa is hiányzik. Akkor viszont amondó vagyok, hogy ide ezt a 8-at fölhúzzuk, és a legkomolyabb technológiával fogunk menni kemény fagyanánt. Hello, sziasztok! Bárkinek amúgy bármi kérdése van, nyugodtan kérlek, tegyétek fel nekem cseten. Figyelem a csetet is. Nagyon szépen köszönöm. Jó, és akkor utána a hajóiparra is ráfekszünk még egy kicsikét még jobban. És akkor azt a mindenségit. Azt a mindenségit. Mindjárt, hölgyek, urak, mindjárt, csak kaptam egy crasht. Mindjárt, hölgyek, urak, mindjárt. So sorry. A játék összeomlott nekem. Ez néha napján előfordul, sajnos, ezzel nem tudok mit kezdeni. Szóval... muszáj vagyunk. Na, hol tartottunk? So sorry, néha a technika közbeszól. Na, szóval, itt tartunk. Ezt már lepakoltuk. Mind a 8-at, és pont be is állítottuk. Jó, tök jó. Na, akkor még egyszer. Így, minden működik. Minden működik. Ezek szerint. És akkor mehet is tovább az idő. Milyen jó kis lovas szekerek szaladgálnak az úton. Vagány a játék, vagány. Na, hogy néz ki a piacunk akkor? Hirtelen szerszámra nagy a kereslet. Hardwoodra is, jó, tehát szerszám hardwood. Az lesz a következő. Akkor mi lenne, hogyha... Most már csak 14. Nem tetszik. Ó, viszont végre megvan a posztál. Tehát a postai szolgálatoknak a technológiája. Ugye ez azért jó, mert az investment poolba, tehát a befektetési pénzekbe többet haigálnak bele a többiek. Tehát ez egy azért nagyon jó technológia. És a maximum cash rezervet is növeli 20%-kal, tehát hogy annyival több aranytartalékunk lehet. Na, mi fog bejönni az országba, lássuk. Jó, itt a kristály megy. Szociálisból ugye akkor meg volt ez. Akkor úgy néz ki, hogy harmadik szintre valószínűleg ez fog elkezdeni bejönni. Van egy sandagyanum. Na, pörgessük is akkor tovább az időt. És... nem jön semmi. De a Quini? Akkor miért nem jelzed? A katonaiból nem jön semmi? Hát a Quinire igazából nincs szükségem. Jelenleg. Akkor menjünk valami katonaival akkor már inkább. Itt az Ironcad. És akkor már elkezdhetnénk monitorokat is. Tehát a komolyabb hajókat gyártani, de az is 3 év. Itt meg viszont a termelést tudnánk megváltoztatni. Jó, oké, menjünk ezzel. Egy kicsit jobb fegyverzetünk legyen. Avagy gyártás. Gyártás nitrogrid szerint megvan. Tudod mit? Nem, haladjunk gyártással. Katonailag most jelenleg el vagyunk, meg vagyunk. Tehát azzal különösebb problémánk nincsen. Viszont veletek meg még nem boltoltam semmit. És még nem boltoltam. Azért, mert butuska vagyok. Úgy, egy powerblock befolyást azért kezdjünk el ott növelni. Jó. Hogy áll
hogy áll a német egységre való dolgaink. Na, Württemberg az már végre támogatja. Az osztrákok majd támogatni fogják, és Badennel kell még boltolnunk, hogy jó legyen a dolog. Szóval azt nem akarod megadni. Take on debt. Na tessék, az mennyi? 1 millióba vagytok. Jó, akkor az egyelőre úgy marad. Badennel nem javítom a kapcsolatot. Nézzenek oda, miért nem? Ronda mindenségit. Ja, Queenie itt írja is, hogy az kezdett el bejönni. Na, próbáljunk meg akkor ezeket így szépen lassan felhúzni. Mert muszáj. Na. Veronai akárminek vége. A mindenségit. Az olasz egység. 1852. november 13-ára az olasz egység az létrejött. Na, hát gratulálok az olaszoknak. A mindenségit. Ez viszont megbonyolítja a törekvéseimet sajnos. Mert így viszont az olaszoknak majd neki kell, hogy menjek. Hello, sziasztok! Üdv itt a Maja Games csatornán. Jó, bárkinek bármi kérdése van, kérlek, tegyétek fel azt a chatet, sőt, meg is nézem a chatet, hogy volt-e bárkinek bármi kérdése. De ahogy látom, nem. Köszönöm szépen, Sensz, rendes volt tőled. További szép napot. Szervusz, szia! Jó, akinek tetszik, ami bejön, vagy csak szereti magát a stratégiai játékokat, vagy szeretne egy kicsit jobban megérteni magát a játékot, kérem kövessen be, iratkozzon fel a YouTube csatornámra, 2 végigjátszásom is YouTube-on, egy magyar és egy sokotói, tehát afrikai végigjátszásom is fönn van. Ez a harmadik végigjátszás, amit elkezdtem itt TikTokon. Nagyon-nagyon szépen köszönöm. Na, közben haladunk tovább, és pénzben roppantú nem állunk jól még mindig. És ez nem feltétlen jó. Jó lenne, hogyha most már elkészülnének a fakunyhók. Aztán meg itt a többiek is rákattannának mindenre. Emelni kéne az összegeket. Úgy érzem. Úgy érzem itt. Subjecteknél kellene itt egy kicsit beszélgetnünk, hogy mi lenne, hogyha Hollandia is. Jaj, Tidor, szia! Te papet vagy. Ja tényleg, mert te is meg vagy. Ja tényleg. Mert őt el is felejtettem, hogy ott van Indokínába. Itt az én kis papetem. Amúgy tényleg. Ha már itt tartunk, én úgy beleszólnék a te kis dolgaidba, és azt mondani, hogy gyarmatosítsál már, léci. Úgy durván. Tudom én, exploit-tal. Úgy. Álljatok ki szépen. Mert jó lenne, hogyha itt a Panamát elkezdenék behúzni. Annak örülnék. Na viszont így az olasz egység az nem tetszik. A Szent Szövetség power blokkjába vannak benne, és major powerek. Nézzenek oda. Akkor lehet, hogy másképp fogom majd csinálni, amit szerettem volna. Szervusz, Márk! Szia! Üdv neked is itt a Maja Games csatornán. Meg a többieknek is. Színe! Szia! Téged is üdvözöllek itt a Maja Games csatornán. Na lássuk, haladjunk akkor tovább. Javítom a kapcsolatokat a Benelux államokkal, ugye? Javítom. Jó, az egy tök jó dolog. Itt van Luxemburg. Szavasz Luxemburg, te kis pici vagy. De tényleg pici vagy. Még ráadásul az egész város se tartod a kezedbe. Szegény pára. Hogy néz ki a power blokkunk? A power blokkban benne vannak amúgy ők is. Kohéziónk az tökéletesen 100%-os.
4 hónap múlva új mandátumunk, valamit a Militarized Industry-re fogunk majd megint elnyomni, tehát ezzel se lesz különösebb probléma. Jó, adóztatunk, mint akinek kötelező, és ezeket meg jó lenne, hogyha amúgy fölépítenéd, kedveském, mert azt úgy tudnám értékelni. Most integrálod amúgy befele? Még 3 év, jó van. Akkor integrálod. Hát nagyon úgy néz ki, hogy az adózáson változtatnom kell majd. Itt meg pedig 4, akkor most lesz az 5., ha minden igaz. Jó. Na, geopolitika. Hát ez ilyen, hogy azon gondolkodunk, hogy merre tovább. De az a baj, hogy először még az osztrákok kellenek, tehát ebbe a részbe valószínűleg itt a gazdaságot fogjuk egy kicsit pofozgatni. 4, na lássuk, elszámolja 5-nek? El. Tök jó. Nagyon jó. Jó, így a fegyverzet hogy áll? Így amúgy alapesetben úgy néz ki, hogy rendben vagyunk amúgy. Tehát amúgy ez egy tök jó dolog, hogy rendben vagyunk. Azt kellene megnézni, hogy akkor egyesével építkezve, akkor csináljunk még akkor ebből egy kicsit többet. Na, hol lenne profitáló? Elvileg ott, és hol van sok? Itt. Hát de itt az, hogy profitáló lenne. Csak nem értem, hogy itt miért lenne profitáló. Na, mutasd már meg, hogy ez hol van. Itt van. De miért? Mindenféle dolog elérhető. Hát lehet, hogy inkább a hajózásra kéne akkor elkattanni. Jó, kezdjünk el a hajógyárakat akkor még építeni. Így van, itt van 2. Egyet elkezdünk építeni. Szépen mi lassan magunktól építünk. Bár mondjuk lehet, hogy akkor 2 is se ártana. Legyen 2. Úgy. Legyen 2, és akkor az még annyira nem akkora mínusz, de mégis jobban fogunk tudni majd hajókat gyártani. Szóval azért ez egyáltalán nem rossz. Sziasztok! Sebastian, szia! Ja, segítsek be itt ezt megalapítani? Erről van szó? Csak hogy a TikTok fordító az itt segít nekem. Szia, üdvözöllek amúgy a Maja Games-en. Tehát, hogy ezt itt. De akár még szó is lehet, akár arról is amúgy. Majd itt a magyarok azért majd még itt beleszólhatnak a dologba. Na, és megvan az új mandátumunk a Power blokkba. Szóval húzzuk is tovább fölfele, hogy minél jobban működjön itt a dolog. Hála az égnek minden szép és jó éppen aktuálisan. Ja. Hát most úgy néz ki, hogy akkor ez ezzel fog eltelni, de az a baj, hogy ezt így nem akartam, hogy itt közben repül az idő, és úgymond nem történik érdemben semmi. De te miért utálsz engem ennyire? Infemi miatt? Mindegy is. Igazából. Hello, sziasztok, újonnan jövők. Üdv itt a Maja Games csatornán. Sziasztok! Jó, most éppen egy kicsit építgetjük szépen a gazdaságunkat, mert nagyon elszaladtunk most már az anyagiakban, szóval muszáj ezt itt. Ó, nagyon szépen köszönöm a követést, köszi. Ha érdekes lehet, a YouTube csatornámra is érdemes feliratkozni, 2 végigjátszásom is már fönn van, ajánlom figyelmetekbe. Pláne a magyarországi első részt, ahol jó néhány dolgot úgymond ilyen kis segítő jelleggel is elmagyarázok. Köszönöm. Na lássuk, csak leadet használjunk több üvegért, azt mindenféleképpen, és aztán majd szépen leadet is elkezdünk majd. Úgy ténylegesen használni, viszont szulfurom az igen, papír van,
Jó, oké, akkor ezt így légy szíves. És akkor amondó vagyok, hogy a bányászatnál pedig akkor jó lenne, hogyha elkezdenénk egy kicsit komolyabbra fordítani a szót, és használni itt a dolgokat. Amúgy, hogy telibe átállítanám, az mit jelentene? Igen, így akkor viszont egy kicsit drága lenne. Így drága lenne a fa, de nem baj, mert fából meg viszont fogok még tudni gyártatni, és tudjátok, hogy ezt én meg is fogom lépni. Így, és akkor a fára rákattanunk kicsikét, és mondjuk itt az összeset most hirtelen megcsináljuk. Na, közben technológiában mi fog nekünk bejönni? Mutat-e nekünk valamit érdekeset a játék? Itt meg tudjuk nézni, a Queenie jön még be, a többit nem mutatja igazán, kár érte. De a Queenie-t akkor kutassuk ki, mert az nagyon jönni akar, szóval akkor kutassuk ki. Na, szervusz Tom, szia! Üdv az újonnan érkezőknek is, sziasztok, üdv itt a Maja Games csatornán. Sziasztok! Hello, sziasztok! Jó, építgetjük tovább a gazdaságot, mínusz az sajnos még mindig van. Szia! Jó, az ott megvan. Jó, Motor Industry befektetés gyanánt. Jó, nagyon jó. Jó, a befektetőim hála az ének elkapták a fonalat. És most már 31 000 a pénz, 32, így van. Jó, oké, jó. Jó, egyelőre úgy néz ki, hogy a gazdaságunk az szépen lassan de kezd talpra állni. Hála az égnek. Amúgy, ha már itt tartunk. Ja, jó, oké. Másodikak vagyunk szerszámgyártásban a világban, tehát azért az úgy nem rossz. Jó, bárkinek bármi kérdés van, kérlek tegyétek fel nekem cseten. Nagyon szépen köszönöm. Ha meg tetszik, amit láttok, dobjatok pár lájkot, osszátok meg az élőadást, hagyj menjen. Hagyj terjedjen, hogy a Maja Games itt van, jelen van a TikTokon, és várja az újonnan jövőket, hogy együtt játsszuk végig ezt a nagy kampányt. Csak közben megtanulok beszélni is, ne haragudjatok érte. Jaj. Na. Akkor úgy érzem, hogy jöhet a szerszámiparnak egy kis boost, mert roppantul nem akar működni úgy, hogy jó legyen. A real vidék. Hú, azért az úgy messze van az ott. Vagy oda? Jó, hát akkor 1, 2, 3. De miért váltasz el? Egyelek meg. Miért váltasz el? Bár mondjuk amúgy a vallonokhoz is lehetne építeni, de én inkább most egyelőre ide szeretnék. 1, 2, 3, 4-et. Kicsit kell a szerszámiparra is dobni. Mindenféleképpen. Itt meg közben elvileg, ha minden igaz, elkészültek. Hát elkészültek, csak roppantól nem használják ki, amit kéne. Mert ugye fahiány, hardwood hiány is van. De akkor a clippereknek lejjebb nyomja az árát. Engine-nak meg fölnyomja az árát. Jó, és akkor mi van, hogyha én elkezdem ezt megtámogatni ezt az egész folyamatot? Hogy egy kicsit essünk már neki itt a dolgoknak. Mert a hajóipart jó lenne, hogyha most már tényleg felfuttatnánk. És most már olyan hú de sok ember sincsen, sajnos. Nagyon szépen köszönöm a követést, a lájkokat is. Nagyon szépen köszönöm. Szervusz Marci 0615, szia! Üdv itt a Maja Games csatornán. De maxon pörög, akkor most minek? De ezek a shipyardok. És ez az összes shipyardom így van. Port. Shipyard. Ship, hajók. Itt vannak a hajók. Akkor azt mondom, hogy húzdoljuk meg egy kicsikét.
Vegyed fel az embereket sürgősen. Mert Hannoverben is van egy. Vegyed fel az embereket. És akkor így annyi mínuszba vagyunk. Jó. Na, a Quini technológia is megvan. Nagyon jó. És a pszichiátria kezdett el bejönni hozzánk. Nem egy butaság, akkor kattanjunk is rá. Tomi Tankja, szia! Üdv itt újra. A Maja Games csatornán. Igen, megvan. 1836-tól 1936-ig tart a játék. A chatbox az működik, amúgy látjátok, hogy pörög a chatbox, amúgy az adásba. Tehát itt bal oldalt alul. Itt látjátok? Na most nekem valamilyen nem ugrál föl. Segítsetek meg kérlek egy pillanatra. Na most látom. Jó van, köszi. Köszi szépen. Köszi a segítséget. Sziasztok, újonnal jövök. Üdv itt a Maja Games csatornán. Sziasztok. Na, köztesen itt van Miroslavski Ludwig, ugye, aki egy lengyel származású emberke, egy tanácsadó agitátor. A radikális mozgalomnak itt azt támogatja, itt az 1854-es Észak-Német Szövetségbe. És van egy paraszti mozgalomnak a támogatója, Philipp Haustein, ha jól mondom. Hát jó van, egyelőre ti tök jók vagytok így, ahogy vagytok. Esetleg tudunk-e valaki olyat felvenni, hogy az jó legyen. A totál szeparatizmus mondjuk azt támogatja. Nem butaság mondjuk. Vallási csoportnak. Ó, a kulturális, egy reformer. Wow. Ez mondjuk viszont ez a manus ez egyáltalán nem rossz, csak ő svéd. Ó, az viszont baj. Ő meg angol. Na, vannak-e még itt érdekes emberkék? Mindegyik, aki ilyen sárga megjelöléssel van, azok, de írja is, hogy ugye ezek mind történelmi személyek a játékban. Moderate. Jó, oké. Úgy visszatérünk Európába. Na, vágjuk rendbe egy kicsikét a gazdaságot, meg mindjárt a bürokráciánkat is, mert kezdünk elfogyni belőle. Adózással ne gond, hát hogy ne lenne? Természetesen, hogy van. 1, 2, 3. 1. Akkor rakjuk oda is. Ide is, meg ide is. Úgy. És természetesen megint elment az emberem, és a játék nem szól. Na, te ki vagy? Mi vagy? Admirál blokkátor. Igen. Na mondjuk ez nem rossz, ez az emberke. Viszont egy védekező stratéga vagy. Jó, tudod mit? Te leszel akkor az új emberke, és akkor az organization az menjen is fölfele, mert ez így jó. Sziasztok, újonnan jövök, üdv itt a Maja Games csatornán. Na, közben van itt egy tök jó eventünk. Railway, Motor Industry, vagy a Steel Railway-re kaphatnék. Steel Railway-re technológiai előrehaladást. Azt nagyon szeretjük. Na, lássuk csak az intézményrendszereinket. Ott is van, már csapom is 2-es szintre fölfele. És ezt így hagyom. Az nem kell annyira, hogy megerősödjenek. Szóval, de ezt viszont mindenféleképpen föl kell nyomni. Jó. Na, rendbe vágtuk a bürokráciát. Most ugye papírhiányunk van hirtelen már megint. Ó, és közben Oroszország elkezdett bulizni. Kína ellen Szibériát szeretné visszakapni. És van egy olyan sanda gyanúm, hogy még akár be is fog engem hívni, de hát természetesen jó nézőként asszisztálok majd neki. Steven T. Szia, üdv itt a Maja Games csatornán. Mit akartam? Jó, 72.
a gyermek, a Hohenzoller gyermek, még gyermek. Brandenburgi 6 éves. Oké, jó. Na gyerünk, vágjuk rendbe a gazdaságot, mert nem szeretem, hogyha nincs rendben a gazdaság. Oké, na lássuk csak. Nemes Norbert, szia! Őt vittem a Games csatornán. Mi lenne, hogyha még mindig a hiánnyal foglalkoznánk, és mondjuk halacska is kell, ami azt illeti. Na, hol kifizetődő? Hannoverbe például. Akkor azt mondom, hogy akkor legyenek halacskáink, egy 4 darab halacska. Így. És akkor azzal is már beljebb leszünk. Hello, sziasztok! Szervusz Balázs! Szia! Üdv itt a Maja Games csatornán. Jó, halacskák mindjárt el is készülnek Hannoverbe. Jó, meg is van. Ha minden jó megy, akkor ezből egy kis pénz. Hát, várható volt, hogy behívnak az oroszok minket a háborúba. Hát, jó szórakozást Oroszország. Mindaddig, míg én ellenem nincs semmi követelés. És a manufaktúrákra és a szervizeknek a plusz Brandenburgban plusz 10%-kal jobban termelnek a következő 10 évben. Ami azt jelenti, hogy akkor itt mondjuk egy pár manufaktúrát még fölhúzhatnánk. Miből van hiányunk még mindig? Hát akkor várjunk csak, Brandenburgba a fákat már intéztük el. Jó. Akkor rakunk 1, 2, 3 szerszámüzemet. Papírból meg egyet egyelőre, mert ugye 4-et tudunk jelenleg építeni. Ez a Victoria 3 játék. Szervusz Botond! Szia! Szép napot neked is, szia! Balázs, ez a Victoria 3 játék. Az iparosodás korát dolgozza fel a Paradox gyártásában. Na, közben úgy látom, hogy mire észrevettem, addigra elmentetek sajnos. Ellenem van-e valami követelés? Semmi. Hát akkor én szépen nyugodtan benne maradhatok itt a buliba. Szóval nincs ezzel úgy különösebb gond. Na, Lobby Formed, Anti-Orosz Liga. Hát, nagyon örülök. Nagyon nem szeretném, hogyha összerúgnám a port az oroszokkal, mert egyelőre ők még kellenek nekem. Viszont nem akartok nekem küldeni bármit. Itt lehet kérni más nemzetektől, hogy küldjenek adott mennyiségű cuccot valamiből, hogyha ugye zöld a megjelölés, és akkor azt ingyen és bérmentve szállítják neked. De úgy néz ki, hogy nem. Mi újság a német egységgel? Még mindig Báden, aki kötözködős kedvébe van. De nem baj, szépen lassan az föl fog menni, nem lesz vele probléma. Jó, van még 5 évem 5 darab árti gyárat legyártani. Menj már odébb, léci, kösz. Jó, bárkinek bármi kérdése, sóhaja van, tegyétek föl, kérlek nekem cseten. Köszönöm szépen. Jó, acélipar, szerszámüzemek, meg egy papíripar, mert ugye a papír az hiányzik. 20% fölé az alapelvi szabály, hogy 20% fölé nem szabad vinni igazából semmit, pláne az építőiparhoz szükséges alapanyagokat. Ebben az esetben nekem ugye vasszerkezetes van beállítva, tehát én szerszámot, fabrikot, fát és vasat használok építkezéshez, tehát ezeknek az árát érdemes 20% alatt tartani, hogy ne kerüljön sokba az építkezés, mert ugye nagyon sok pénzt el tud vinni az építkezés, és most itt látszik is, hogyha én ráviszem az egeret, hogy itt van az építkezés, 55 000-et viszel. De nem, government, hol van? Akkor nem itt írod. Miért nem itt írod? Akkor itt írod. Na, tessék.
Szóval ugye a privát szektornak ennyibe kerül, nekem ennyibe kerül, tehát nekem igazából a vasból van nagyon hiányom elvileg, tehát a vasra is rá kéne feküdnöm, hogy még olcsóbb legyen, hogy ne legyen ennyire drága az építkezés. Nem feltétlen. A Victoria 3 az ugye 100 évvel előtte jár, az iparosodás korát dolgozza fel a Hoi 4-hez képest. Ö, Ez még inkább gazdaságfókuszú játék, azt tudom neked mondani, hogy egy 60-70%-ban gazdaságfókuszú játék, de természetesen, ha ügyes vagy, ugyanúgy be lehet húzni a világot, szóval, de hasonló. Hasonló. Csak egy kivi. Szia. Victoria 3 a Paradox gyártásától. Victoria 3 játék. Na közben mi lenne, hogyha én a flottámat most már egy kicsikét elkezdeném komolyabbra venni a szót. De mi van veled? Azt mondja, hogy te leszel a flagship. Akkor amondó vagyok, hogy te lettél a flagship. Úgy. Mert miért ne? Ezt így kijelöltük neki. Lengyelország itt van jelenleg. Kilázadt a Habsburg birodalomból. Itt ők, mint független államként itt ezen a kis területen vannak jelenleg. Amúgy ugye Lengyelország amúgy alapesetben itt van. PC-re van. Szervusz, szia Márk. Szia, üdv itt a Maja Games csatornán. PC-re van. Most, tehát a PC-n belül igazából bármi viszi. Én legalábbis erről tudok. Jó, bárkinek érdekes lehet, vagy csak szereti magát a stratégiai játékokat, kérem kövessen be, vagy iratkozzon fel a YouTube csatornámra. 2 sorozatom is kint van már YouTube-on, szóval ott is egy csomó mindent elmagyarázok adott játékfolyamat közben, szóval nagyon szépen megköszönöm, ha megteszitek. Már ha érdekes is tetszik, amit láttok. Jó, 23 000 pénzbe leszek. Oké. Jó, mi kell még nekem? Ruha, szerszámnak az ára most már lejjebb ment 10%-ra, az ami tök jó, és akkor ugye arról volt szó, hogy viszont nekem a vasra nagy a keresletem, szóval 1, 2, 3, 4, 4-et egyszerre, mert jelenleg többet nem tudok építeni. Sziasztok, újonnan jövök, hello, sziasztok, üdv itt a Maja Games csatornán. Sziasztok. Ó, Hungarian Aviation. Jól mondom egyáltalán? Szia. Jól ejtem ki a nevet? Ezt már múltkor is kérdeztem, csak lehet, hogy nem kaptam tőled választ. Szia, Nimi, köszi szépen a lájkolásokat. Hungarian, neked is nagyon köszönöm. Ja, és közben van egy új mandátumunk. Szóval kimaxoljuk akkor a katonai mandátumokat. Na, meddig vagyunk még az osztrákokkal békébe? Mert most már egy pöppet. Minor powerek, nagyon jó, ezt akartam látni, csak nem azt meg nem néztem meg, amit akartam. 57 április, 1857 április 1-ig. Jól ejted, jó van. De hogyha Hungarian-t mondok, akkor abból is oké. Akkor nem fogunk összeveszni, remélem. Ha így szólítalak. Várjál, mert most ezt meg így nem értem, mert fordított nekem. Jó van. Oké, jó van, köszi szépen. TikTok az fordított. Na, közben amúgy én itt ugye Tidorra én megpróbáltam az én kis hűhűbéresemre ráerőltetni a gyarmatosítást, és ez így meg is van, be is vezették, hála az égnek, ahogy látom. És akkor ti most gyarmatosítotok? Mert amúgy örülnék neki, ha itt nekiállnátok bulizni. Kedves Tidor.
Na, amúgy nektek van itt azért érdekes dolgaitok. Jó van. Jó van, de jó lenne, hogyha a Pápuának neki esnétek. De amúgy... Ja igen, én azért nem tudok, mert nekem nincs bevezetve maga a törvény. Na jó, oké. Na, várjuk az 57 április 1-ét, és akkor nekiesünk újra az osztrákoknak. És ha minden jól megy, akkor eltöröljük őket a földszínéről, itt a játékban. Hihetetlen, hogy Báden még mindig nem akar nekem haver lenni rendesen. Mit ajánljak még? Tessék? 50 pontért. Na, haverkodjunk már össze, kérlek. Komolyan mondom. Törvények. Gyarmati törvényekre ráfeküdhetnék, de igazából ugye én nem ezt akartam, hanem azt akartam, hogy mindjárt kész van még a vas, és akkor utána építünk még 4 vasat. Így ide. Úgy, és akkor ez ki is van maxolva. És nagyon remélem, hogy van még itt ember. Jó, van. Nincs vele probléma. Hála az égnek. Jó, bárki kérdése van, tegyétek fel nyugodtan cseten. Köszönöm szépen. Ha megosztjátok az élőadást, azt is nagyon köszönöm. Hát, ha más is felfedezi a Maja Games csatornát, hogy is bejön neki ez a sztori, akár egy közösségbe is be szeretne lépni. Amúgy YouTube-on kín van a Discord linkem, és bárkit érdekel, nyugodtan csatlakozhat. Annyit kérek, szabályzatot, csatornáról való kis füleket majd azért lessétek át. Nagyon szépen köszönöm. Na, 2-es szintre a Hilti rendszer. Nagyon jó, menjen 3-asra, mert nagyon szeretjük az életszínvonal növelést, már csak azzal, hogy egyszerű bónuszként ezt megkapjuk. Amúgy hogy áll a háború? Mert amúgy én háborúba állok Kínával, ugye az oroszok behívtak, de egyelőre elgába vannak, hát szegénykéim. Előfordul az ilyen. Na, közben húzzam lejjebb a csetet magamnak, hogy lássam. Úgy, oké, király. Nagyon jó, hops, na. Hát, félmilliós kínai sereg, 280 000 fős orosz sereg ellen, és az orosz sereg fele akkora katonával tartja magát amúgy. És Imittamot még, ahogy látom, be is tör, sőt nem is Imittamot, mert már elkezdte keletről igazából betámadni Kínát, ahogy látom. Hol is van a főváros? Na most jót kérdeztem, de amúgy egyszerűbb, hogyha azt mondom, hogy mutasd meg. Itt van. Itt a főváros, Beijing a főváros. Hát mondjuk akkor erre kellett volna elindulni, apa, de mindegy, ez már a te problémád, kedves Oroszország. És a pszichiátriai technológia is megvan. Na lássuk, a sport kezdett el terjedni, mert a sportra nagyon rákattantak itt az emberkék. Nagyon jó. Akkor sport, akkor van egy ilyenünk. Jó, a Quini technológia megvan, ez is megvan, malária az 15 év lenne, arra nem. De az acélvázas szerkezetekkel való építkezés, amúgy ez nem egy butaság, és erre föl is tudunk akár készülni már erőre a következő 3 évben. Magyarország? Igen. Igen, Hungarian. Mindenféleképpen erős, érdemes vele játszani, ugye végül lehet vele játszani, tehát meg lehet csinálni vele az 1848-as forradalmat, létre lehet hozni vele az osztrák-magyar monarchiát, akár meg is fordíthatod. Nekem például volt olyan végigjátszásom, ahol a Habsburgok az első 2 évben széthullottak, a játékindítástól kezdve, szóval érdemes mindenféleképpen. Érdemes, amúgy erősek. Most így 10-ek amúgy a világranglistán, 63 000 fős állandó hadsereget tartanak fel, mondjuk technológiai valószínűleg le vannak maradva. Itt prezidentális köztársaság van jelenleg itt a játékban a Magyarországnál,
Tehát egy Egyesült Magyarországról beszélünk, ugye őket szakítottam ki az előző háborúba az osztrákoktól. Hello, sziasztok újonnan érkezők, köszöntek titeket is itt a Maja Games csatornán. Jó, gazdaság. Gyerünk, kell a vas. Kell a vas, és még mindig szerszámhiány van. Acélhiány is van, de vasból most már, ha jól látom, vagy láttam, kezdünk pluszba lenni. Nagyon jó. Akkor azt jelenti, hogy papír, hát egy kis ruhaipart csártana, de amúgy az acél és motorindustrit kéne még amúgy beindítani nagyon. Tervezem, igazából az Infamit most egy kicsit dolgozom lefele, most azért vagyok egy picit megnyugodva, meg azért is, mert nagyon elszaladtam a pénzügyileg, és most egy kicsit ezt az elkövetkezendő 5 évet most 52-be indultunk ebbe az adásba, most eltelt 3 év, egy picikét visszafogtam most a terjeszkedés dolgot, mert nem szeretném azt, hogy itt nagyon elcsúszunk így a lóvékkal, de tervezem, mindenféleképpen tervezem, mert a franciák kellenek ugye a Szentrómai Birodalom létrehozásához, és az az egyik fő kampánycél, hogy magát a Holy Roman Empire-t létrehozzuk. Nem hiába boostolom erőteljesen a földbirtokosokat, és ragaszkodok a Hohenzollerekhez. Így van, Botont. Akár még ez igaz is lehetne. Amúgy ez egy tök jó mondás. Köszi szépen, hogy ezt így ideírtad. Ez tetszik. Köszi. Egy pillanatra most megmosolyogtattál engem ezzel. Ez vagány. Köszi, hogy beírtad. Hello, sziasztok, újonnan jövök. Üdv a Maja Games csatornán. Na, vasból rendben leszünk. Akkor muszáj vagyok az ipart boostolni. Mert problémákba fogunk esni. Hoppá! Hova építitek? Brandenburgba. Nidébe. Jó, oké, tehát a befektetőim már észrevették, nincs infrastruktúra, neki kell állni oda, olyat építeni. Nagyon helyes. Na jó, hajóipar. Mert a hajóiparra is mindennel foglalkozni kell. Nincs olyan, hogy nem. Brandenburgba 10. Jó, akkor... Üvegipar. Na lássuk, hol kifizetődő az üvegipar. Pont ott. Ja igen, ezt néztem az előbb. Mert az üveghez nekem kell lead és festék. Lead és festék. Jó, hol van nekem festékem? Hol van nekem festékem? Sehol. Sehol nincs, de attól függetlenül építhetnénk egy párat. Mondjuk 1, 2, rakjuk oda is egyet. Nem, elengedtem a dolgot. Nem festékezünk. Majd felépítik. Ópiumom hol van? Dániában van ópium. Zucs, ezt a kettőt azt kihasználjuk, az infrastruktúrát majd megoldják. Nem oldják meg, majd azt én megoldom nekik. Úgy, egy kicsikét. Na. Hol van probléma infrastruktúrába? Ja, hogy nincs ember ott. Hoppá. Ezt mutasd nekem. Az hol van? Hol? Hol van itt Dániának akármilyen? Dominion of India. Az egy dolog. Itt van. Itt van Dampengu. Érdekes. Emberke alig. Akkor viszont nem éri meg. Nem éri meg, mert nincs, aki dolgozzon. Jó, akkor foglalkozzunk
valami olyannal, ami pénzt termel, és rövid időn belül pénzt termel. Jó. Banánok. Az se. Akkor ez a farm, az se. Rizsföld, az se. Ó, Stilk. Délelték. Lombardia. Ja, tényleg. Lombard. Ja, hogy már a lombardok azok... Ó. Ja, de nem tudok oda menni. Még nem. Még nem. A morál legyen rendben és kész. Igen, Botond, igen, igen, igen. Igen. Igen, Hungarian, igen. Na, elkezdődtek a következő választások. Nem fog természetesen beleszólni a választásoknak a tisztaságába itt 1856. január 31-én a játékban. Na, uno momento, egy pillanat. Egy pillanat. Egy pillanatot kérek, csak itt a TikTok az megint bohóckodik velem egy kicsikét. Jó, közben meg itt vagyok TikTok, ne aggódjál TikTok. Itt vagyok. Itt vagyok. Pillanat. Pillanat. Na. Itt vagyok, itt vagyok. Természetesen itt vagyok, itt vagyok. Csak a TikTok az néha megviccel engem. Na. Okay. Hello, sziasztok, újonnan jövök. Üdv itt a Maja Games csatornán. És az olaszoknál, így van, Lukkáért. Egy kis buli. Egy kis buli, és hát gondolom, így van. Return Lucca, tehát ugye az olasz egységet azt próbálják létrehozni ténylegesen. Jó. Nekünk kelleni fog... Itt követünk, hol követünk? Sziasztok! Haló, Finnország mióta az oroszoké? Úgy nagyjából a játék kezdete óta. A játék kezdetén amúgy a finnek azok hűbéri státuszban vannak Oroszországgal. Viszont láttam valakit benézni az előbb. És az Emenc 262. Szia! Oxpit van. Szia! Kruszák. Hello, sziasztok! Üdv itt a Maja Games csatornán. Valakinek újra, valakinek meg most elsőre. Sziasztok! Na, választások. Amondó vagyok, hogy mi ezt nem szeretnénk. Na, mit akartam építeni? Mondjuk egy Naval Administration se ártana, valószínűleg. Egy-két H. Na lássuk. Úgy. Remélem, hogy nem bugos és fölépíti. Mert a Naval Administration az be tud bugolni valamiért. Ne kérdezzétek miért, de be tud. Ugyani. Nehezebb. Igen. Szia! Szeretnék, igazából az az egyik következő cél amúgy, tehát láttam Hungarian, amit írtál közben, csak csekkoltam. Szeretnék, és Dél-Afrikába szeretnék leverni, csak ahhoz kellett még egy pár darab hajó, hogy legyen. Hogy tudjak ténylegesen menetelni. Jó, akkor most ti kapjatok egy kis bónuszt, és ha jól látom, akkor hála az égnek fölépítette az adminisztrációs épületeket.
Ó, ennek örülök. Na, ennek örülök. Onnan jönne minden, tény ami tény. Csak az Infamivel is dolgozok, míg halad az idő. Aha, akkor ezt. Hogy állnak amúgy a választások? Jó, hát a konzervatív párt az a 75%-át tartani fogja. Na, hogy áll a hadiflotta? A hadiflottám az alakulgat, kemény 5 embert tudnak elvinni. És lassan neki kéne állnom itt az Ártiknak is, hogy gyártsak akkor még egy párat. Hogy akkor legyen már meg az a bónusz is. Egy 5 darabot kéne felhúznom. Na, hol a legkifizetődőbb? Természetesen itt a messze vidéken. Jaj. Jó, akkor egy 5-öt légy, hogy kedves. Összerakni nekem. Mennyi időt kaptál, míg elkezdődik a buli? Szerbusz Bence, szia, Victoria 3 játék. Míg elkezdődik a buli. Melyik buli? A franciára gondolsz? Az, hogy menjek Dél-Afrikába? Melyikre gondoltál? Paradox gyártásától. Amúgy, Bence. Ha érdekes lehet, kövess be, kérlek, iratkozz fel a YouTube csatornámra, 2 sorozat is kint van már YouTube-on, vissza kell tekintető, bárki lemaradt az élőadásról, mindent YouTube-on vissza lehet majd nézni. Nagyon szépen köszönöm. Már hogyha tetszik, és szeretitek ezeket a stratégiai játékokat. Mi a fő cél most? A fő cél a német-római császárság, a Holy Roman Empire-nek a létrehozása, a tényleges létrehozása, ami a játékban alapesetben nem elérhető. Tehát magát így, mint nemzetet nem lehet megalapítani, ehhez a központi, tehát a Central Europe-ot kell megalapítani. Ugye azt tartalmazza igazából a régi eredeti nagy német-római császárságnak a területeit, és az kell hozzá, az a játékmechanikának az egyik olyan dolga, hogy monarchiának kell, hogy legyél, és akkor elvileg a játék automatán átírja. Hogy a francia akcióra gondoltál. Várok még vele egy picit, mert igazából most a 56-ba vagyunk, még a gazdaságot egy kicsit szépítgetem, bónuszolok itt mindent, és valószínűleg, most már 57 percnél tartok, valószínűleg, hogyha minden jól megy, akkor a következő részben már meg fogom tudni támadni Franciaországot. Na, a választások közben mennek. Tök jó, hogy ezt így... Na, akkor... Mi lenne, hogyha elküldenének titeket Powerre ide? És akkor kezdjünk el beszélgetni olyan dolgokról, hogy Natália, neked van 5 katonád. Az nem feltétlen sok. Mi lenne akkor, hogyha itt ővele is beszélgetnék egyet, és mondjuk azt mondanám, hogy Power Block Embazit építek ki. Veled, meg veled, meg mondjuk, vagy tudom én, veled, Zuluföld. Zulukat kéne megtámadni mindenféleképpen, szóval akkor egyelőre Power Block, és hogy miért csinálom ezt? Mindjárt elmagyarázom. A Power Blockomat, mert ugye van egy hatalmi blokkom, azt most így ennek próbálom minél jobban úgymond promotálni a saját Power Blockomat. 1, 2, 3, 4, 5. És azért csinálom, mert jelenleg semmi befolyásom nincs Dél-Afrikára, de az egész afrikai területekre se. És ahogy, most például rákattintok erre, ahogy elkezd majd fölmenni, itt van a tier 1, de majd mindjárt meglátjátok, pörgetek egy kicsit, akkor szépen a befolyásomat elkezdem növelni a területen. Teamről. Szerbusz Máté 2, szia!
Figyelj, nem írtál rám Máté 2, szia. Kértelek az egyik adásban, hogy írj rám, mert elfelejtettem közben a játéknak a nevét. Este még volt dolgom, és így sajnos nem néztem meg. Ígértem neked, de kértelek, hogy írd meg nekem, légy szíves a játéknak a címét TikTokon privátban, és akkor rácsekkolok, mert amúgy meg őszinte leszek, elfelejtettem a játéknak a nevét. Jó, a hajókat miért küldtem ide? Erőfitoktatás küldetést adtam a hajóknak. Ezzel is ugyanúgy, nézd meg! Hát elment innen az emberke, komolyan. Hullottak, igen. Hát ez nagyon szép emberke. De akkor te leszel a sofőr. Ó, nagyon szépen köszönöm a lájkokat. Lassú, igen. Igen, Botond. Lassú ez a játék. A Hoi 4 az pörgősebb amúgy, mert ugye az inkább a csatározásról, ugye a világhódításról kitalálva. Az EU5, az European Universalis-et ugye az ennek időben, történelmi időben, ugye az 1400-tól 1800-ig tart a játék. Most plusz-minusz 20 év, pontosan már nem emlékszem, mert nem játszottam vele egy ideje. És ugye még visszamegyünk, akkor ugye az meg a Crusader Kings 3, ugye ez most a Paradoxnak ugye a fői, aztán van még persze a Utopia Stellaris, meg még azt hiszem talán a Tézárt is kiadták már ókorban, ilyen Crusader Kings felvarrása, vagy European felvarrása, ezt most így meg nem mondom, ezek csak emlékek. Na, közben. Na látjátok, itt is van, amiről beszéltem. Tehát így alakították át, most már a játék így működik befolyási övezetben. Ugye elkezd itt növelni nekem így a befolyást. Ugye jelenleg effektív 25%-os infamy büntetést kapok, hogyha én támadom ezt a régiót. Viszont, hogyha kettes szintre föl tudok menni, ami 1000 ponttól van, akkor már csak 10% infamy büntetésem van, és hogyha 2500 pontra föl tudnék ugrani, akkor már nem lenne infamy büntetésem, hanem merő egyszerűséggel már bohóckodhatnék ott rendesen, de már most is van ráhatásom, már most is tudok elkezdeni bohóckodni. No! Igazából mindent. Ami a térkép, mindent szeretnék a befolyásom alá vonni. Jelenleg azért jövök délre, mert itt vannak a legnagyobb aranytartalékok a játékban. A Transylvania aranybánya az egyik legnagyobb aranykészlettel rendelkező tartomány. Hogyha itt egyesíted a tartományokat, akkor azért össze tud jönni egy ilyen 15-20 aranybánya. Szóval, hát igen. Tehát igazából most jelenleg ezért jövök, mert a Cape Colony, ugye a fogföldi gyarmat, ugye ami a britek kezében van jelenleg, azok is el fognak kezdeni gyarmatosítani a játékba. Tehát, hogy mindenféleképpen jövök, hogy kiharapjak én is magamnak innen egy szeletet. Aztán természetesen, ahogy megyek befele, már gumi is lesz, meg stb. Tehát jöhetnék ide is, Oyo, Benin, mondjuk, egyik leggazdagabb. Tehát itt ez a rész, ez egy nagyon gazdag tartományi rész amúgy. A olaj szempontjából, és mondjuk olaj szempontjából amúgy nem is lenne butaság amúgy ide beugrani. Nem mondjuk lehet, hogy Dahomeyt akkor be lehetne mondjuk húzni. Vagy mondjuk Sokotót. Még akár Benint is. Na mindegy, megyek oda is, megjövök ide is. Akkor azt fogom csinálni, hogy mivel most nem gyarmatosítok, akkor merő egyszerűséggel így behúzok területeket magamnak. De nem, egyelőre jó lesz ez. Szerbusz Dani, szia! Köszi. Olaj szempontjából? Ja, igen, akár erre is, de elvileg lesz a németeknek is, amúgy. Tehát lesz majd olaj. Rég láttalak, Dani, mi újság van veled? Munka, család, bármi? Nem tudom, csak érdeklődöm. Sziasztok, újonnan jövök. Üdv itt a Maja Games csatornán. Szerbusz Tibor, szia! Csak közben csekkoltam a csetet. Szerbusz László, mindenkinek üdv, aki éppen most érkezett, sziasztok. Ja, megtörténtek a választások. Gondolom nagy változások nem lettek. Így van.
Igazából törvényileg én nem rohanok sehova. Igazából ez majd idővel érdekes lehet. Ugye állami iskolák vannak, állami egészségügy, professzionális sereg. Ezt nem változtatom meg semmiféleképpen, az tökéletesen maradhat úgy. Hát a nők jogait ezt visszavehetnénk, de most ezzel most így feltétlen éppen aktuálisan nem értek egyet. És milliónyi teendő munka inkább. Család sajnos nincs. Majd lesz, ne izguljál. De megértem, a munka is már bőséggel el tud venni az emberből. Mit csinálok? Lássuk csak, Tibor. Mire irányul a kérdésed? Egy kicsit pontosíts nekem, kérlek. Viktória 3 játékkal játszok. Az biztos. A Paradox jártásától. Hello, sziasztok, újonnan jövök. Na, mindjárt megvan itt, amit elvállaltam. Na, Hilti System 3-ason. Nagyon jó. Na, mi van? 31 000 hajógyártása, ami újság. Haladgat. Maradjunk annyiba, hogy haladgat. Na, mi újság van a befolyási övvel? Szépen ketyeg fölfele, elvileg 1470-ig föl tud menni. Akkor lehet, hogy még itt bratyiznom kéne. Hogy van? Ő még bele tartozik. Akkor veled is bratyizok egyet. Légy szíves, egy power blokkot úgy. Ups. És képkolonival kéne beszélgetnem valami érdekeset. Power blokkot megengedi. Az tökre érdekes. Hát akkor... Így van. És akkor így még jobban fogom tudni a befolyásomat növelni. Csak hobbi. Igazából igen. Igazából igen. Hobbi. Hát ma szabadnapos vagyok, holnap még szabadnapos vagyok, nekem ott van munka, család, szóval aztán majd jövő héten fogok majd legközelebb streamelni. Figyelj, a Youtube-on is fönn van, hogyha gondoljátok, csekkoljátok, van egy bemutatkozó videóm is. Azt is érdemes megnézni, hogy mik voltak a tervek, amikor ezt elindítottam. Igazából megosztom a tapasztalataimat a nagy közönséggel, hogyha engem ebből valaki bármilyen úton, módon támogat, akár így a TikTokon, lájkokkal, megosztással, hozzászólással, érdeklődése, én ennek már nagyon-nagyon örülök. Van, aki akár ajándékot is küld, nem kötelező, de azt az elismerést is értem, felfogom és érzem a súlyát annak, hogy aki ilyet tesz, az bizony értékeli azt, amit csinálok, szóval már csak ezért se szeretném abba hagyni. Amúgy meg egy régi álmom vált valóra, összejött hozzá egy gép, ami most már elviszi igazából a streamet és a játékot egyszerre, mert azért a Paradox játékokhoz azt tudni kell, hogy leginkább processzorigényesek, szóval jó, azért nem árt, hogyha van videókártya is mellette, de leginkább itt memória processzor, amit esznek ezek a játékok, és ebből azért komolyat. Szóval, hát igen. Nagyjából ezt tudom elmondani neked. Így van, természetesen. Benn van bióba a linkem is, csak a link az mint linkként nem működik. Mert még a TikTok nem engedi meg, mert kezdő tartalomgyártó vagyok. Tehát TikTokon ez szerintem a 8. napi élőadásom. Összességében. Ha jól számolom. Vagy 9. talán. De igen, ugyanezen nép. A 26-ot, a 2026-ot kell róla lehagyni. De azért mondom, kimásoljátok a bióból a linket, és bedobjátok a keresőbe. Meg fog találni. Na, bürokráciában megint elkezdünk elveszni. Szóval akkor ezt orvosoljuk újra. Olcsó a bürokrácia LB-be. 1, 2, 3. Egy 3-at légy szíves, gyorsan hajíts össze. Na, itt pedig biztos, hogy nem adok pénzt senkinek. Ezt most felejtsétek el. Te ki vagy? És te ki vagy? Egy abolutista.
Én nekem miért lenne erre szükségem? Legyen 5 évre mínusz 5% presztízs. Nem érdekel. Ne haragudjatok, ez úgy. Nem hagyja meg a fantáziámat jelenleg. Hoppá, 57-be tartunk, január 9-e. A Spare of Influence DLC kell ez az eventhez. Az anti-orosz ligába lépjenek be. Hát lépjetek, hát bánom én. Ennyire be akartok lépni. Na, és akkor megvan ez a Journey is. Oh, nagyon szépen köszönöm. Köszönöm, Dani, rendes tőled. Nagyon szépen köszönöm az ajándékot. Köszi. Na, közeledik az a bizonyos momentum. Most itt mi történik? Senki nem követel semmit? Ó, Lombardiát be akarod húzni. Ó. Na ne aggódjál, Itali, ne aggódjál. Adok én neked. Vagy a franciáknak? Olaszoknak? Franciáknak? Olaszoknak? Franciáknak? Osztrákoknak? Mivel az osztrákokkal lejár a fegyverszünetem 4 hét múlva. Hát egyelőre veszélyes, így van. Tehát ők mindenféleképpen nekem haverok. Tehát ők kellenek. Ők most itt Kínával nagyon jól el vannak. Tehát én drukkolok nekik Európából. Tehát természetesen. Tehát én felfogadtam a segédeket hozzá, hogy menjenek és szurkoljanak. Szóval nincs vele probléma. Jó Isten, Dani! Rózsa! Fantasztikus vagy, Wingman, nagyon-nagyon szépen köszönöm. Most nézem, hogy miket küldözgetsz itt közbe. Nagyon nagy arc vagy. Tényleg, köszi szépen. Köszi. Tényleg rendes tőled. Jó, na visszatértünk bürokráciába. Új mandátum. Csak az a baj, hogy most nem tudok vele mit kezdeni. Mert ezt jelenleg biztos, hogy nem fog megváltoztatni, tehát tök felejtős. Tehát ezt semmiféleképpen nem fogom megváltoztatni. Szóval a mandátok most már így maradnak. Benéztem, csak egy picit. Csak hogy a szoros meglegyen. A skrédek közben széthullottak, a Perszán Uniója széthullott, tehát most ugye a nagy Skandinávia az nem tud létrejönni semmiféleképpen jelenállás szerint. Mert azt viszont létre lehet hozni, tehát a teljes északi területeket Skandináviaként meg lehet alapítani a játékba. Ugye a magyarokkal meg lehet a Dunántúli birodalmat, amihez, ha jól emlékszem, talán az osztrák területekből is kell, de az biztos, hogy így idáig be kell így húzni a dolgokat. Ha jól emlékszem, most az emlékeim nem csalnak. Szóval, hát igen. Na, britektől? Igazából már mindenkivel összerúgtam a port jelen esetben. Tehát franciák, spanyolok, britek igazából riválisok, tehát tartani tartok tőlük, de hála az égnek az AI-ba még Balog Rebeka. Szia! Üdv neked is itt a Maja Games csatornán. Hogy ne tudnék, és fogok is. A következő cél az a Habsburgoknak a teljes mértékű megszégyenítése, szóval erre törekszem, hogy a német birodalmi célokat is megszerezzem. De veled még mindig miért nem megy föl jobban a kapcsolat? Hát menjen már fölfele, komolyan mondom. Hihetetlen. Háj. Az bizony. Nagyon jól látjátok. Mikorra lesznek meg? Mikorra lesznek meg a Habsburgok? Lássuk csak. Protektorátus szeretnék belőlük csinálni. A britek valószínűleg jönnek, az olaszok jönnek, Belgium. Kedves Belgium, hagyj magyarázzak el neked valamit.
Te miért akarnál jönni, mikor az én papetem vagy? Azért, mert protektorátus vagy, és nem papet, bocsánat. És ugye nem tettem még nagy függőséget rájuk, de nem baj. Szóval, az osztrákok nagyon úgy néz ki, hogyha megtámadom, akkor jönnek az olaszok, jönnek a britek, és jönnek, kik jönnek még? Britek jönnek, a britektől alapesetben nem tartok. Amúgy, de tényleg. Württemberg lényegtelen. Jó, tehát igazából itt a két úgymond nagy, a franciák valamiért nem akaródznak, ami nem feltétlen baj, amúgy, hát azért, mert utálják az osztrákokat. Viszont a ruszkikat meg be fogom tudni hívni, szóval én nem mondom vagyok, hogy hagyd szóljon, és most fogok elmenni szünetre. Hölgyek, urak, nagyon szépen köszönöm, hogy velem tartottatok. 10 percre körülbelül elmegyek, 10-15 percre szünetre. Én várlak vissza titeket az osztrák háborúra. Ez a rész le lesz zárva, és újra el fogom majd indítani az élő adást. Elvileg, aki bekövetett, az meg fogja kapni az értesítőt, hogy élőben vagyok. Na, közben Moldáviát is foglal, de természetesen az is meg lesz. Ne aggódj, Rebeka, meg lesz. Hungarian Bajország mellett mi? Kizöld terület, mi? Micsoda? Ja, Bajorország mellett Württemberg. Württemberg meg Baden létezik még itt. Mert ugye itt van a régi Hohenzollereknek a kis tartománya. Tehát ők ketten még, tehát ők még akik a német egységbe benne vannak. Na jó van, tényleg tartok egy kis 10 perc szünetet. Nagyon-nagyon szépen köszönöm az ajándékokat, a lájkot, a megosztást, az, hogy itt vagytok velem, és hogy együtt alakítjuk az Észak-Német Szövetségnek a sorsát. Bizony, papajász, épül. Na jó van, tényleg, egy 10 perc, és jövök vissza. Szusszanjatok ti is egyet, és várlak titeket majd vissza. Addig is legyetek jók, hisz tudjátok, Maja Games. Mondj igent egy kis kikapcsolódásra. Na, sziasztok!